Alkony az erdőszélen A nyugati égbolton a nap lassan lefelé csúszik, de az este még messze van. Az erdőn az ősz lehellete érzik, a zöld lombok között, mintha tilosba járnának, sárga és rozsdaszínű foltok bujkálnak, és egy szépen karéozott, vörhenyes barnára színeződött tögylevél az előbb majdnem az ölembe pottyant. Egy tuskón ülök, néhány méternyire az erdőszéltől. A tuskó talán egy szekérről esett le, amikor a fát fuvarozták az erdőből. Nem vették észre, vagy csak nem törődtek vele, és itt maradt. Több éve lehet már, mert jócskán beágyazódott a földbe, körben benőtte a gaz, kérgét talán a fekete harkály hántotta le valamikor. De kényelmes ülés esik rajta. Érik a tölgymak, kopog az erdő, nagy örömére a vaddisznóknak, szarvasoknak, erdei egereknek, amelyek éjszakánként a fák alatt csemegéznek. Most csak egy szajkó hordja a makkot. Amióta a tuskóra ültem, már negyedszer fordult. Itt repül át felettem, és torokzacskója csak úgy duzzad a belegyömöszött zsákmánytól. Messzire viszi, távcsővel sem tudom követni de ha nem is látom, pontosan tudom, mit csinál, jó néhányszor láttam már. Szép csendben leereszkedik a kiválasztott helyen, óvatosan körülpillant, aztán, ha semmi gyanúsat sem észlel, a hozott makokat egyenként az avarba rejti. Ezeket a raktárakat aztán télen, csodálatos érzékkel, akár a hó alatt is megtalálja. Persze azért mindig akadnak szerencsés makkok, amelyekről megfeledkezik, és sem a disznók, sem az avarban motozó erdei egerek nem találják meg őket. Ezek tavasszal kicsírázhatnak, és ha a szerencse tovább is melléjük szegődik, idővel fává növekednek. Sárga potruhú darás száll a cipőm orrára. Üldögél egy ideig, komótosan megtisztogatja rövid csápjait, majd körbesétál. A cipőfűzőm nagyon érdekli, megáll, hosszasan vizsgálgatja, aztán elrepül. Nem megy messzire. Alacsonyan száll, közvetlenül a fűszfálak felett, hol erre, hol arra fordul. Vadászik. Néha leereszkedik, mászkál egy kicsit, aztán megint tovább repül. A német darázs nagy ínyenc, imádja az édes gyümölcsöt, torkoskodik a földre hullott puha körtén, szilván barackon, de ha húst szimatol valahol, minden egyébről megfeledkezik. Nemrég egy szőlővel befutott pergola alatt reggeliztem. Vajas kenyeret kentem, és vékony sonka szeletet tettem rá, Két perc sem telt bele, már is ott keringett az első darázs, nyomban utána még hárman érkeztek. Valamennyien a sonka után érdeklődtek. Egyikük habozás nélkül arra a falatra szállt, amit éppen a szájamhoz emeltem. Ráfújtam, mire sértődötten odébrepült, de nem ment messzire, hanem a tányéról lévő szeletet vette célba. Rászállt, és mohón rákcsálni kezdte. Gondoltam, segítek neki, ezért néhány apró darabkát vágtam, és a tányér szélére tettem őket. Az egyik darázs éppen a közelben sétált, és amikor megérezte a sonka illatát, olyan hirtelen torpant meg, mintha golyó érte volna. Egy pillanatig várt, aztán csápjait izgatottan rezegtetve a tányér felé indult. Úgy közeledett felé, mint egy szimatott fogott parányi vadászkutya. A tányér peremére mászott, ahol, mint aki nem hisz a szemének, döbbentem megállt. De hamar feltalálta magát, rágóival megragadta a legszélső sonkadarabkát, és elrepült vele. Ekkor már ott szimatolt a következő darázs, és néhány perc múlva a tányér szélén nem maradt egyetlen apró sonkadarabka sem. Az erdőben fekete rigó kezdett lármázni, és izgatott hangjait halva megjelent egy kíváncsi szajkó is. Nyanakodva nézett körül, és amikor meglátott, rám merett, majd reket kiáltással tovaröpült a fák között. Alkonyodott. A nap már rég eltűnt az erdő mögött, vele elbúcsúztak az árnyak, és megfogyatkoztak a darazsak is. Már csak ketten röpködtek a közelben, a többiek pihenni tértek a föld alatt, egy hajdani egérjukban készített fészkükben. Az erdőszélen korán ébredt, de nevér csapongott. Amíg néztem, gyermekkorom jutott eszembe, amikor követ dobtunk a repülő denevér elé, és nagyokat nevettünk, amikor radarja segítségével néha majdnem a földig követte a lehulló kavicsot. Mintha csak a denevér megjelenésére várt volna, megszólalt az első pirregő tücsök, nyomban rá a második, a harmadik, és néhány perc múlva már legalább százan muzsikáltak az erdőszél bukrai között. A magasban sziporkázva kigyúlt az első csillag, az erdőben ideges őzbak riasztott hosszasan, majd gunyoros kacagó hangján a macska bagó is megszólalt. A bagói még kiáltozott egy darabig, aztán elhallgatott, és az erdőre rátelepedett a csend. A levegőben a falu felől érkező szilvaillat a lombégetés füstjével keveredett, a szellő halkan motozott a lombok között. Odafent némán örködtek az egyre fényesebbé váló csillagok, és a sötétbe burkolózott bokrok között tovább muzsikált az estéről estére összeálló zenekar, a sok pirregő tücsök.